Sziasztok! Az ikerlángok kapcsolódását nézzük meg, hogy ők hol tartanak, mit lehet tudni a kapcsolatukról, mi az amit most megtudhatunk róluk. Az én értelmezésem szerint ikerláng kapcsolódás egy férfi és egy nő kapcsolata, amelynek nem kifejezetten az a célja, hogy ők emberi életükben, ebben az emberi életükben együtt legyenek, hanem ők olyan lelkitársak, vagy olyan lélekszerződéssel rendelkezők, akik azért találkoznak, hogy egymást a lélek utukon segítsék. És itt a segítés az valóban segítésről van szó, bár nagyon-nagyon rögös és nehéz ez az út. És ezt most azért mondom el, mert időről időre van olyan kommentben, hogy mi a különbség a kettő között, a lélektárs és az ikerláng között, és ezért mondom el. És az általánosan használtaktól azért az én elképzelésem, az én tudásom egy kicsivel más, kicsit eltér, nagyon is. Mert hogy itt nagyon-nagyon a fókusz a lélek feladatom van, és az én meggyőződésem szerint ez a célja. És annak, aki ezen az úton elindul, mármint a lélek útján, a lélek fejlesztésének útján, annak folyamatosan jönnek az apró jutalmak, hogyha jól csinálja a dolgokat, és ez néhány ilyen kapcsolatnál látom, hogy ez így történik. Úgyhogy ez az én véleményem, és ez az én tapasztalatom a lélek, vagy az ikerlángokkal kapcsolatosan. A lélektársaknál pedig a lélektársak videó elején mondtam el, éppen a legutóbbinál is, és majd valószínűleg a következőnél is fogom, de most akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg az ikerlángoknak a kapcsolódásáról, mi ez a kapcsolat, hol tartanak, szóval egyáltalán mit lehet róla tudni a kapcsolatról, mit tudhatunk meg róla, hol vannak ők, hogyan vannak ők. Teljes bizonytalanság van. Úgy látszik, hogy teljes a bizonytalanság. Lehetséges, hogy mindkét fél részéről, de az is lehet, hogy csak az egyik fél az, aki ennyire bizonytalan, és akkor a féltékenységre kérnék szépen. A bizonytalanság leginkább abból fakad, hogy mindketten még túlságosan így az emberi kapcsolatokra fókuszálnak, tehát érzékelik ők ennek a kapcsolatnak a különlegességét, de csak az anyagi sík vonatkozásában gondolnak még bele, vagy legalábbis ennek a vetületében bizonytalanok, és a bíróra kérnék szépen. Mert hogy egyébként nincsen semmi kézzelfogható. Tehát az, hogy ez a kapcsolat van közöttük, ezt csak ők valahol mélyen legbelül érzik, és semmi mással nem tudják ezt így megmagyarázni, hogy ez most akkor mi van. Lehetséges, hogy itt ez a kapcsolat tehát nagyon értékesnek élik meg, de ugyanakkor meg nincs mit megélni. Most a veszteségre kérnék szépen, hogy miért érzik azt, hogy nincs mit. Lehet, hogy nincsen közöttük fizikai kapcsolódás, vagy mit jelenthet itt.
Hát nagyon sokat gondolkodnak, mindketten, a férfi különösen szerintem, hogy mit jelent, mi ez a kapcsolat, mi ez a mély lelki kötődés, illetve az a hiányérzet, amikor nincsenek ők együtt. Nincs a halálra is, kérnék szépen. Mert úgy látom, hogy, és itt most már egyre erősebben érzem, hogy itt a férfi részéről vannak ezek amit elsoroltam, ezek a kétségek, bizonytalanságok, mert próbálja megváltoztatni a gondolatát, próbálja ezt az egészet kitörölni az elméjéből, próbál valamilyen racionális magyarázatot találni, hogy most itt mi történik, és nem tudja, és nem sikerül, és nem megy, és bármit is csinál, ott van benne a vágy a másik személy iránt. És igen, ez az ikerlángi kapcsolódásnak egy jellegzetes dolga, hogy nem lehet kitörölni a másik felet, viszont meg lehet tanulni, élni így. Sőt, meg kell tanulni így élni, külön, és majd utána, ha ez már jól megy, és nincsen már a hiányérzet és egyebek, akkor esetleg utána jön valami más. Na de most, miután láttuk, hogy a férfi részéről itt van ez az őrült nagy bizonytalanság, akkor megnézzük, hogy egyébként ők mit gondolnak egymásról. Kettőt kérnék szépen mindkét fél részéről. Először kettőt kérek, hogy a nő mit gondol a férfiról, kellánk párjáról a nő, mit gondol a férfiról, és a férfi mit gondol a nőről. Hát a nő részéről azt látom, hogy ő úgy gondolja, hogy a férfi egy illúzióban, egy hazugságban éli az életét, olyan, mint hogyha a nő tudná azt, hogy a férfi az most nem a valóságot látja, vagy legalábbis, amit lát, arról hazudik magának is, és másnak is. És az is lehet, hogy vannak a férfinak függőségei, és a női fél erre gondol, hogy a szokásaiban ezt a függőséget követi, vagy ezzel küzd. És akkor nézzük itt, mit jelent az örvendezés, mit tudhatunk meg róla. És a hamisságra kérnék szépen. A múltban beszélhettek sokat, de jelenleg olyan, mintha nem lenne annyira közlékeny a férfi, és a nő viszont úgy éli meg, hogy ő továbbra is értékesnek és megtartandónak ítéli meg ezt a kapcsolatot, főleg, hogy úgy látom, hogy ő azért látja is, vagy valamennyire többet tud már arról, hogy mi ez a kapcsolódás. A férfinak a nővel kapcsolatosan olyan gondolatai vannak, hogy a nő számára a lelki otthonát jelenti. Tehát, hogy úgy a lélekben hazatalál nála, amikor vele van, és akkor a házra kérnék szépen. És a lelkészre is kérek. Mert elveszettnek érzi magát akkor, amikor ők nem találkoznak, mert akadály van a találkozás útjában,
és ez a lelki elveszettség, ezt reméli, hogy hamarosan abban marad, és akkor ők újra együtt lehetnek. Ugye már itt is kijött az, hogy ők nincsenek együtt, vagy legalábbis régebben többet beszélgettek, és újabban már a kommunikáció is hát eléggé akadozik. Úgyhogy itt másik a férfinál is azt látszik, hogy ez valóban így lehet, és még a találkozások sem, nem csak a mély beszélgetések, hanem a találkozások sem jönnek így össze. Ó, fordítva raktam be. Jó, akkor megnézzük, hogy mit lehet tudni az ő érzéseikről. Tehát kettőt kérnék szépen, hogy a ikerláng női fele és a férfi, hogy mit éreznek egymás iránt. Erre kérnék szépen, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Kettőt kérnék szépen. Mit érez a női ikerláng a férfi iránt? És a férfi mit érez a nő iránt? Érdekes, a nő részéről jött ki a beteges vágy, tehát olyan mély vágyakozás van benne a férfi iránt, hogy azt már nyugodtan nevezhetjük betegesnek is, és akkor a vágyra kérnék szépen. És a betegségre is kérek. Úgy tűnik, ez az a szakasz, amikor a női fél próbálja elengedni ezt a kapcsolódást, és szinte belehal abba az érzésbe, hogy ők többet nem beszélnek, vagy hogy ők már nem lesz közöttük kapcsolat, de ez tényleg egy ilyen meghalás. Tehát, hogy olyan hatalmas szívfájdalommal jár ennek az elengedése, ami nem is megy, persze, csak a fájdalom van, és itt ezért van az, hogy a beteges vágyakozásnak alapja, mert a női fél emberi eszközökkel próbálja elengedni ezt a kapcsolatot. Ez nem fog menni addig, ameddig nem tudatosul mindkét félben, hogy ez egy nem emberi léptékű kapcsolódás, hanem ez egy sokkal másabb szinten jött létre, és ez csak ott azon a szinten, vagy hát még följebb is szinteken lehet kezelni és elfogadni, akkor már nem fog fájni, hanem akkor már elkezdi megmutatni a pozitív oldalát is, de addig, ameddig pusztán egóval és pusztán emberi eszközökkel próbálják, addig itt ebben nem lesz javulás így a fájdalom tekintetében. A férfinál pedig hasonlót látok, tehát itt is, hogy amit ők megbeszéltek azt, hogy maguk mögött kell hagyni a dolgokat, hogy ezt beszélték meg, és akkor itt a levélre kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg róla. És a tolvajra is kérek. És a férfi részéről ugyanazt látom, hogy hiába gondol bele az ő életébe, az ő szokásaiba, az ő hitrendszerébe, hogy azt kellene élnie, és maga mögött kellene hagyni mindazt,
ami egyéb volt, ezt ő nem tudja elfogadni, nem tudja feldolgozni. Hasonló mind a kettőjüknek, tehát mind a kettő próbálja ezt a kapcsolatot hátrahagyni, próbálja külön lenni. Nincs lehetőség, nincs magyarázat, hogy miért nem megy, nekik nincs magyarázat, hogy miért nem megy, egyszerűen nem megy, azt érzékelik, hogy nem megy, pedig próbálják úgy, ahogy eddig a többit is. De ez teljesen más, mint bármelyik más korábbi kapcsolódás. Egy ikerlán kapcsolódás az nagyon-nagyon más mindenben. És mondom, az első megkönnyebbülés vagy fellélegzés akkor következik be, amikor ezt így elfogadják. Mert hogy utána rengeteg ilyen elfogadáson kell keresztül menniük, amikor elfogadják először azt, hogy itt nem ők határozzák meg azt, hogy mi van ebben a kapcsolódásban, nem ők határozzák meg, hogy mit éreznek, nem ők határozzák meg azt, hogy érzik-e a másikat, nem ők határoznak meg semmit, még a találkozásukat sem ők határozzák meg, mert ha nem esik egybe az égi akarattal, akkor ők hiába beszélnek meg bármit, illetve ha nem beszélnek meg, de az égi akarat szerint kell lenni találkozásnak, mert itt az energiákat tovább kell lendíteni, akkor is lesz találkozás, hogyha nekik ez eszükbe sem jutott. És ezt így nagyon el tudják intézni a föntiek, és amikor ezt elfogadják mindkét fél, akkor onnantól kezdve lesz könnyebb, úgymond ez a kapcsolódás, mert akkor már nem mint egy terhet élnek meg, nem mint egy olyan dolgot, amivel meg kell küzdeniük, hanem ott egyszerűen csak elfogadják, hogy ja, hát nekem ezt csinálnom kell, hát akkor csinálom. És akkor ennyi. Tehát, hogy amikor erre a szintre el tudnak jutni, akkor onnantól kezdve társulnak hozzá csodák is. Akár napi szinten is megélhetnek különböző jó dolgokat, de ehhez tényleg kell az, hogy elfogadják, hogy ezt sokkal, tehát ezt föntről irányítják, és semmi beleszólásunk nincsen. Úgyhogy ez látszik, hogy ők így gondolkodnak egymásról, így éreznek egymásról, és megnézzük akkor, hogy mi várható a kapcsolatokban, mi várható az ikerlán kapcsolódásban, a következő 1-2 hétben mit tudhatunk meg, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, meg tudják-e engedni azt, hogy nem ők irányítanak, el tudják-e fogadni a magasabb kapcsolódásnak az esélyét, a lehetőségét. Hát erre kérdezünk rá most. Itt egészen úgy tűnik, hogy valamelyikőjük képes lesz egy új lelki utat nyitni. Minden esetre központi kérdés lesz a vágyakozás, a másik iránti elképesztő vágy. És itt a látogatásra kérdeznék rá, mert ez nagyon izgat engem, hogy lesz-e itt vajon találkozás közöttük. Akkor ez a válasz rá, ha képesek maguk mögött hagyni az eddigi berögződéseiket, és azokat a hitrendszereket, szokásokat, amiket eddig csináltak, ahogyan eddig éltek, azt maguk mögött hagyni, és ehelyett valami mást fölvenni. És akkor kérnék szépen itt a vágyra még, hogy arról mit tudhatunk meg.
mindketten félnek attól, hogy valamit elvesznek. Tehát olyan, mintha mindketten attól félnének, hogy a másikat elveszítik. Nem biztos, hogy kimondják, ugyanakkor mindkettejükben benne van ez a félelem, és ez a mérhetetlen vágyakozás egymás iránt, és tulajdonképpen mondhatjátok, hogy itt nem tettem említést róla, de ő itt most a női felet mutatja, és azt látom, hogy itt leginkább ő benne volt ez a nagy vágyakozás, de most látom, hogy a férfi ugyanúgy ebben a problémában van, vagy lesz pontosabban, és ő még csak a veszteséget nézi. A női fél viszont bizakodóbb, sokkal jobb állapotban van, mint a férfi, de nem sokkal jár a férfi előtt, úgy látom. Tehát egy lépéssel van csak a lélek útján előrébb, mint a férfi, tehát itt nem mondanám, hogy nagyon nagy a különbség közöttük, és akkor még a lelkészre kérek, hogy milyen lelki átalakuláson mehetnek ők közben keresztül, min mehetnek keresztül. Egy picit így. Azt láttam, hogy nem volt benne az egész. Hát úgy látom, hogy a lelki átalakulás az, hogy stabilan és ragaszkodnak ahhoz, hogy a kettejük kapcsolata az távkapcsolat, mondjuk így, hogy külön vannak. Ugyanakkor a férfi részéről felmerül benne az is, hogy mennyi igaz ebből. Lehet, hogy ő hallott már arról, hogy ez egy milyen kapcsolat, és őt elbizonytalanítja az, hogy ebből mennyi igaz, vagy mennyi sem. Illetve itt lehet, hogy ő a hamisság lapja nem csak az igaz hamisat jelenti, hanem azt is jelentheti, hogy miközben nincsenek együtt, aközben ő a függőségeiről kapcsolatosan próbál valamilyen dűlőre jutni, vagy eredményre jutni, és ő ezzel is töltheti a következő 1-2 hetes időszakát, de hát ez majd kiderül később, a következő kivetésnél, hogy most abban jut-e előbbre vagy sem, vagy melyikről van itt szó, de az látszik, hogy ők, akiket most itt mutatnak a lapok, az ő energiájuk még nagyon a kezdeti szakaszban van, tehát a ikellán kapcsolódásnak a kezdeti szakaszában, amikor még nem fogadták el azt, hogy ez egy égiek által irányított kapcsolat, és hogy nekik emberi beleszólásuk tulajdonképpen olyan értelemben nincsen, hogy ahogyan mondjuk a hétköznapi dolgainkat éljük, itt akkor van, onnantól kezdve indul meg a beleszólás, hogyha magát ezt a tényt elfogadják, hogy itt a háttérben sokkal nagyobb dolgoknak kell történnie, mint hogy találkozunk, vagy nem találkozunk, szeretjük egymást, vagy nem szeretjük egymást, hanem itt belső mélyülés az, ami mindenképpen szükséges, hogy az igék kegyét elnyerjék. Itt most ez jön ezzel kapcsolatosan, és utána aztán támogassák őket. Úgyhogy ennyit láttam ma az ikellán kapcsolódásról. Nagyon sokan vannak, akiket hozzám irányítottak, mármint az égiek kértek tőlem kirakást, és azokkal nagyon sokat beszéltünk, sokan jönnek vissza, és látjuk a fejlődést, vagy kevésbé látjuk a fejlődést, de minden esetre beszélünk erről. Úgyhogy ha te hasonló különleges
neki érzed a kapcsolódásodat, akkor nyugodtan keressél, mert vannak már jó páran hozzád hasonlóan, akik így élik meg a kapcsolatokat, úgyhogy kérheted egyéni konzultációban is, és akkor azt a leírásban megtalálhatod, de nem csak ikerlángot, hanem bármilyen mást is. És egyébként meg megírjátok a véleményeteket a kommentben, azt hálásan köszönöm. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást is. Mindenkinek erőt, kitartást, és minden jót kívánok. Sziasztok!